Körment 11 ezer lakosú kisváros, ahol az igazán fontos embereket mindenki személyesen ismeri. Márpedig egy iskola igazgató igazán fontos ember egy kisvárosban. Főleg, ha a Somogyi Béla általános iskola igazgatójáról van szó. Ebben az iskolában ugyanis hétvégenként megőrül, kis túlzással, a félváros. Legjobban gyakran maga az igazgató bolondul meg. Patonai Imre, aki a suli mellett a körmendi kosárlabda csapatot is vezeti. 1974 óta tanítók, az utolsó évet Pécsre jártam főiskolás, onnan kijöttem levelezőre, mivel itt nyílt az új iskola, és hát itt dolgoztam, mint kollégiumnevelő, testnevelő, földrajztanár, és hát 1993-tól meg mint igazgató. Az igazgatóság ez valahol úgy egy kicsit, mintha nem olyan erős lenne megítélésbe itt Körmenden. Tudják, hogy igazgató vagyok, de valahogy a kosárlabda egy kicsit, mivel népszerűbb, jobban elviszi a dolgokat. A szakmán belül elemben, itt a városon belül is, és amúgy itt pedig mindenki nagyon jó tisztában van, hogy én nagyon szerettem tanítani is a gyerekeket is, meg hát ezt a pályát is. A Mark Körmen csapata nem csak Patonai és a tornaterem miatt kötődik a Somogyihoz. A játékosok közül többen itt tanultak annak idején. Az edző büszkesége tehát egyszer s mind a pedagógusé is, még ha a két területet nem is lehet összehasonlítani. Ott az eredmények nagyobbak, tehát országosabbak. Itt pedig az, hogy a iskolánkban már rengeteg olyan gyerek került ki, akik nagyon jó képességűek, aztán válogatott sportolók lettek. Erre legalább olyan büszke vagyok, mint a kosárlabda eredményekre. Az ideális az lenne, ha a kosárcsapat sikereiből az iskola közvetlenül is hasznot húzhatna. Persze, hogy nincs így. Én szerintem itt a városban a városi vezetők ezzel nem foglalkoznak különösképpen, hogy én most kosárlabda edző vagyok, vagy nem. Ők egyformán próbálják megítélni, amikor osztják el a pénzt, meg amikor egyéb problémák jelentkeznek. Én azt hiszem, ez így is helyes. Van viszont, aki elfogultságát nem is tagadja a csapat iránt. A büszke körmendi diákokban néha felülkerekedik a szurkoló, a tanulón. Mit tud az iskola névadójáról, Somogyi Béláról? Ki volt ő? Hát én úgy tudom, hogy egy újságíró volt, aki Pesten élt, és itt Vas megyében született Halaston. Többet sem is nem tudott róla, de majd utána nézek. És mondjuk Zsebe Ferencről mit tud? Zsebe Ferencről? Hát én úgy tudom, hogy 17 évesen kezdett el kosarazni, és hát elég sokra vitt, szerintem sokat köszönhet neki ez a csapat. A meccseken ott vagy? Igen, járok rendszeresen. Mit tudsz az iskolátoknak a névadójáról? Hát, nehéz kérdés, nem sokat. És mit tudsz Fodor Gergelyről? Hát róla már többet. Például? Hát, itt kosarazik a Mark Körmen csapatába, válogatott volt idén is, és hát rokonom. Az iskola igazgató ugyanolyan büszke a létesítmény uszodájára, mint mondjuk a rajz vagy számítástechnika teremre. A tornaterem külön szám. Testnevelés órákhoz elsőrendű, sportcsarnoknak viszont néha igencsak kicsi. A gyerekek száguldozását délelőttönként meg kell szakítani, míg a kosárcsapat edz. Az órarend itt így van összeállítva. A gyerekeket néha úgy kell órára zavarni, ha belefeledkeznek a körmendi sztárok edzésébe. Lehet-e Patonai igazgatónál protestálni, amiatt, hogyha kosárlabdázás miatt hiányoznak a gyerekek? Hát olyan sokat nem hiányoznak, hogy ez gondot okozna, tehát be tudjuk pótolni. Ugyanolyan, mint hogyha valaki hiányzik, meg beteg, és akkor ugyanígy lehetőséget kap, hogy bepótolja a következő héten. Természetes dolog, ezt azért választották ezt az iskolát, mert sportolni szeretnének. A tornatermet órákig tartó munkával kell átalakítani a hétvége előtt, hogy igazi aréna legyen belőle. Olyan, amelybe az iskolai összlétszám ötszöröse is befér olykor. És persze meccs után megint órák munkája szükséges, hogy újra a tornaterem várja a gyerekeket. A hétköznapok ugyanis csak ritkán váratnak magukra, kivétel, mikor bajnokságot nyer a csapat. Ilyenkor azért az igazgató sem lesz könnyen újra igazgató. Hát igen, amikor mondjuk 87-ben bajnokok voltunk, akkor nem sikerült bejönnöm másnap reggel, mert ez egy hétig tartott, de azért utána bejöttem, akkor még nem voltam igazgató. Ebben az iskolában nincs ez a fékező erő, hogy nagyon az igazgató, aztán jaj, mi lesz. Ugyanúgy, mint a csapatnál sincs ez. A kispad az megint egy más dologot, ugye néha nem szándékosan, de néha ugye kiborul a bilé, nagyon nagyok a feszültségek, nagyok az elvárások, és ott hát néha mondják is a kollégák, hogy jó lenne, hogyha nem egy-két infarktushoznék vissza hétfőre, de ez a szakmában jár.
Hát így megy ez Körmenden, ahol az iskola igazgató az egyik helyi bálvány. Akinek persze néha nehezére esik a pedagógust játszania az oldalvonal mentén. De a körmendiek szerint mindez belefér. Hát persze. A tornateremben már sokszor boldoggá tették az egész várost. Körülbelül álltam az iskola 20-30% ott van a mérkőzéseken, a kollégák is figyelik. Ha tévén közvetítik, akkor már ugye abban a pillanatban jönnek a jó kívánságok, úgyhogy én úgy érzem, hogy itt a tantestület is, meg a gyerekek is, a dolgozók is nagyon örülnek, ha itt sikere van Körmendnek. A páratlan számmal bőven lesz rá idő. Megesznek a sportcsarnokról.